Hát, sziasztok! Szeretném, hogyha bemutatkoznátok először is. Kezdjük innen. Én Szirr Toma vagyok, 10 éves, és 2 éve járok ide a pénzügyőrbe. És korábban fociztál valahol, vagy a pénzügyőr az első? Igen, a Kőbányáérből jöttem ide. Mikor kezdtél focizni? Hány éves korodban? A Kőbányáérbe 6 évesen. Jó volt ott is, de Itt jobb. hát igen, Ez nem itt a kérdés, mondjuk ezt mindjárt. pénzügyőrbe jobb itt. És miért szeretsz ide járni? Mi a legfontosabb? Hát kedvesek itt az edzők, meg gyerekek is, és nagyon jók az edzések. Meg, fejlődök is. Szuper. Na menjünk akkor tovább, akkor folytasd te szerintem akkor, jó? Kiket hogy hívnak? Jakab Zsombornak hívnak, 11 éves vagyok, én is a Kőbányáérből érkeztem. Itt nagyon jó lenni, mert jók az edzések, meg sokat gyakorlunk. A Kőbányáérből is jó volt, csak ott valamikor már bózkodtunk edzéseken. Hát akkor téged kérdez most középen itt. Beszéljünk először arról, hogy néz ki ez a Bozsik korosztály pénzügyőrnél, hány srác van, aki itt focizik, és milyen helyeken történnek az edzések, konkrétan hol? Molnár Krisztián vagyok. Bozsik korosztályban úgy nézünk ki, hogy 3 helyszínen vagyunk. Egyrészt ugye a Kőér utcai bázisunkon, ami most épült újjá, Pasaréten, illetve a 13. kerületben, a Tomori utcai általános iskolában vannak az edzések. Igazából nagyon nehéz szezon előtt álltunk, amikor augusztusban átvettem a Bozsik korosztályok koordinálását, ugyanis U13-as csapatban talán összesen, ha jól emlékszem, 7 fővel gazdálkodhattunk volna. Hogyha visszagondolok, akkor az U13-as csapatot, akik idén U14-es bajnokságban indulnak, ha őket nem számítjuk bele, azt a 18 főt, akkor egy ilyen 50 fős létszámmal várhattunk volna neki a Bozsik rendezvényeknek, a Bozsik őszi szezonnak. Az edzők, vezetők hathatós segítségére és közreműködésére elmondhatom, hogy közel 150-en vagyunk már ebben a korosztályban U6-tól, tehát U6-os 7-es korosztálytól, akiknek fesztiválok vannak. Szezononként 4 fesztiválon vesznek részt a gyerekek, illetve ugye az U9-es, akiknek szintén fesztivál van, ők párban vannak az U7-esekkel, valamint az U11-es és az U13-as csapatok, akiknek 5 Bozsik forduló van ősszel és tavasszal is. Korosztályonként hány edzés van egy héten? Ez hogy van kialakítva? Korosztályonként a felkészítő csoportnak, ugyanis kialakítottunk egy felkészítő csoportot, ők azon gyerekek tartoznak ebbe a csoportba, akik még kezdők, tehát még nem sportoltak, nem futballoztak, nem rúgták a labdát sehol. Nekik heti 2 edzésük van, ők 2010, 2011, 2012 és 2013 születésű gyerekek. A Kőér utcai bázishoz tartozóan. Nagyon nehéz a komplett Bozsik korosztályról beszélni, ugyanis Pasaréten, illetve a Kőér utcai bázisban is vannak U6-os, 7-es és teljesen az U13-as korosztály terjedő születés korosztályú gyerekek. Úgyhogy én heti 2 edzést tartok, Faragó Zoli kollégám is heti 2 edzést tart a kisebb gyerekeknek, akik most ismerkednek a labdarúgással. A nagyobb gyerekek U11-ben és U13-ban már 3, sőt akár 4 edzéssel is működnek hetente, és ugye hétvégenként, amikor nincsen Bozsik rendezvény, akkor tornára szoktuk vinni a gyerekeket, úgyhogy a heti minimum 4 mozgás minden héten megvan a gyerekeknek.
Akkor igazából te vagy az összekötő itt a három helyszín között, mész ide, mész oda, mész oda, és figyeled akár mondjuk a tehetségesebbeket, vagy... Igen, augusztusában kaptam meg a felkérést, hogy koordináljam a Bozsik korosztályokat, nagyon örültem neki. Még egyszer mondom, és ez nem csak az én, hanem minden Bozsik korosztályban működő edzőnek és vezetőnek is a erénye, hogy gyakorlatilag plusz majdhogy nem 100 fővel egy fél év alatt föl tudtuk duzzasztani a Bozsik korosztályoknak a létszámát. Mik a középtávon a célok, ahova szeretnétek eljutni? Hát ugye létszámban azt gondolom, hogy ez egy teljesen megfelelő mennyiségű gyereket foglalkoztatunk korosztályokban. Mindig van hova fejlődni, és nem is szabad az embernek megrekednie egy szinten. Viszont én azt gondolom, hogy először meg kell alapozni ennek a létszámnak a teljes foglalkoztatottságát, tehát megfelelő körülményeket, megfelelő edzésszámot kialakítani. Aztán ugye az ügyesebb gyerekeket pedig eláramoltatni, esetleg továbbadni a Bozsik központnak, vagy a még magasabb egyesületekbe. És ők mindannyian már leigazolt játékosok? Vagy pedig ez hogy működik? Igen, azt mondhatom, hogy a 150 főből körülbelül 120 fő igazolt. Azon gyerekek, akik nem tudnak minden edzésen részt venni, és a havi 8 alkalomból csak 4-en tudnak részt venni, őket is szeretnénk leigazolni. Ezek általában a kisebb gyerekek, tehát a 2012 és 2013-ban született gyerekek. Mindenféleképpen őket is szeretnénk leigazolni, viszont a jelenlegi célunk az az, hogy mindenkinek játék lehetőséget biztosítsunk, mindenkinek biztosítsuk azt, hogy részt vehet az edzéseken, és a későbbiekben fog kiderülni az, hogy ezekből a kicsi gyerekekből kit tudunk majd leigazolni, kik hogy tudnak majd alkalmazkodni az edzéshelyszínekhez, az edzésidőpontokhoz, ugyanis most is, ahogy bekapcsolódtál, egy fesztivál zajlik éppen. Tényleg ez a Bercsényinek hívják. Igen, ez a Bercsényi Miklós Szakközépiskola. Igen. Télen itt szoktunk edzeni a Kőér utcai pici gyerekekkel. Az U13-at már kint hagyjuk télen is. December 15-ig edzettek ők, és január 15-én kezdik a felkészülést a tavalyi szezonra. Úgyhogy te is bekapcsolódtál most ebbe a kis fesztiválba. A gyerekeket ide hozzuk télen, a piciket. Hány edző van összesen, hány edző kollega, akik foglalkoztok ezekkel a gyerekekkel? 7-en vagyunk Bozsik korosztályban edzők. Ketten Pasaréten a Varga Sebestyén Beni és Faragó Zoli kollégám. A Kőér utcai bázison én tevékenykedem az U11-es korosztállyal. Gulyás Csaba, Illés Bálint, ők már megdupláztunk az edzőknek a létszámát 13-as korosztályban. Ők már azért egy egész összeszokott brigád, vannak akik 4 plusz éve, tehát több mint 4 éve ide járnak hozzánk, illetve van Kovács Gábor kollégánk, illetve Pintér Csaba, akik a Tomoricai általános iskolában tartják az edzéseket a gyerekeknek. Miért pont rájuk esett a kiválasztás? Nem véletlen, hogy az ők ülnek most melletted? Nem véletlen, igen, ezt szeretném nekik is kicsit tolmácsolni, hogy ezt vegyék egy külön díjazásnak, hogy megkértem őket, hogy adjanak interjút. Jakab Zsombi, ő tavaly az U11-es csapatomnak volt a csapatkapitánya, kivételes képességű játékos. Zsombi már megmutathatta magát az U14-es csapatban is, ugyanis azokat a gyerekeket, akik a korosztályukban kicsit azt mondhatom, hogy kitűnnek, azokat föláramoltatjuk magasabb korosztályokba is. Ez nem elvárás, de ajánlás a Magyar Futball Akadémia Budapest Honvéd részéről is.
elmondásra került az, hogy az ilyen játékosokat áramoltas, hogy integráljuk a magasabb korosztályokba is. Tomára pedig azért esett a választásom. Idén nem választottam csapatkapitányt a csapatomba, viszont őt gondolom annak, aki vezéregyénisége ennek a csapatnak, és leginkább számíthatok rá, mint segítő. Ugye szóba hoztad éppen a Honvéd MFA-t. Milyen az együttműködés a két egyesület között, meg mi a tárgya pontosan, miben nyilvánul ez meg? Hát igazából Vatai Attila volt MB3-as edzőnk nagy hathatós közreműködésére együttműködési megállapodást sikerült kötni a Magyar Futball Akadémiával, Budapest Honvéddal. Igazából Attila a legnagyobb élenjáró ember, ő jár edzéseinkre, rengeteg edzést megnéz, vizsgálja tehetségeinket, és volt már olyan gyerek, aki az ő közreműködésére, akár a későbbiekben is majd az ő ajánlásával részt vehet egy honvédos edzésen is. Most a srácokat kérdezném, hogy melyik csapat a kedvencetek, mind a kettőtöket majd, illetve van egy játékos példaképetek, akár magyar, akár külföldi, milyen poszton szeretnétek játszani majd, hogyha nagyobbak lesztek? Hát én támadóként szeretnék. Milyen lábas vagy, bal vagy jobb lábas? Jobb lábas vagyok. Hát sokszor előre megyek támadni, és hát jó előre támadni meg. Szeretek gólt lőni. Szoktad nézni a tévében a foci meccseket? Biztos nézed azért, vagy nem annyira? És melyik csapata a kedvenced? Hát a Liverpool. És a játékost is onnan választanád ki a kedvencet, vagy megy vagy más csapatból? Igen? És ki? Hát a Firmino. Akkor téged is megkérdezlek. Te melyik poszton érzed jól magad, hogy van-e már olyan, hogy kialakul már egyáltalán ebben a korban, hogy melyik játék, igen? Én azt gondolom, hogy igen, kialakul. A gyerek fejében még nem is biztos, az edző már látja, hogy a későbbiekben hol fogja tudni használni az adott játékost. Hátul szeretnék játszani, mert akkor tudok jól harcolni mások ellen, meg ott jól érzem magam hátul. Te is jobblábas vagy? Nem baj. Te ballábas vagy, na akkor jó, hogy megkérdeztem. És te szoktál nézni televízióban foci meccseket? Nem sokat. És melyik? Van kedvenc foci csapatod? A Real Madrid. Ó, és melyik játékos? Vagy most bajba vagy éppen, hogy esetleg elment a csapattal, aki a kedvenced volt? Sejtettem a dolgot, nem tudom miért, de valahogy ezt ki lehet találni azért. És a mostaniak közül azért van már valaki, aki... Igen, a B. Aha. Köszönöm szépen. Esetleg még arról beszélhetnénk, hogy aki látja esetleg ezt a videót, és nem focizik itt a pénzügyőrnél még a kisfia, akkor hol jelentkezhet, milyen lehetőségek vannak, hogyha szeretnének itt focizni a pénzügyőrnél? Igen, minden héten kapok e-maileket szerencsére, hogy szeretnének hozzánk csatlakozni újabb és újabb gyerekek. Ezt az én e-mail címemre küldött e-mailben lehet jelentkezni, ez a molnar.christian2@gmail.com címre, hogyha megküldik a gyerek nevét, születési helyét, esetleg azt, hogy már igazolt játékosról van szó, vagy újonnan kezdő labdarúgás szerető gyerek szeretne hozzánk érkezni, akkor én vissza fogok válaszolni, és meg fogjuk találni a lehetőségét, ugyanis a második kerületben is, a 10. kerületben is, és a 13. kerületben is rendelkezünk bozsik korosztályú csapatokkal, ahogy már elmondtam. Igen. Milyen feltételei vannak annak, hogy itt játszon valaki? Van-e valami különbség? Igazából ez elvárás is a vezetőség részéről, maga a tömegesítés. Először is egy olyan tömegbázis szeretnénk kialakítani, ahol megfelelő létszámú gyerek tud járni edzésekre és labdarúgással foglalkozni.
Én azt gondolom, hogy ez a létszám, amit már most elértünk, ez egy nagyon szép szám, erre csak ezt meg kellene tartani, és a későbbiekben átgondolni, hogy meddig terjeszkedhetünk, tehát mekkora az a létszám, ahová el is szeretnénk majd jutni. Tehát hetente 2 edzést azért nem árt, ha részt vesznek a gyerekek, legalább annyira, ugye? Ez így van. Az én csapatomnál szerencsére elmondható, hogy ha nincs betegség, akkor mindenki minden edzésen ott van. Én elvárom azt, hogy jól is tanuljanak, tehát szoktam kérdezni a szülőktől is, hogy milyen a tanulmányi átlag esetleg, vagy a tanulmányi eredmények. Aztán, hogyha valakinek nem úgy sikerül, akkor sajnos volt már rá példa, hogy egy hétig azért én nem engedtem, nem is a szülő, hogy nem volt olyan megfelelő a tanulmányi eredménye, de szerencsére kijavította, úgyhogy még mindig a körünkben van, és itt kamatoztatja a tudását. Hát nagyon szépen köszönöm mind a hármatoknak, hogy itt rendelkezésre álltatok és elmondtátok a gondolataitokat, és a srácoknak meg eredményes játékos pályafutás, remélem, hogy találkozunk talán még a pénzügyőrbe esetleg majd, és reméljük, hogy az MB3-ba, vagy akár magasabb szinten, magasabb osztályban. Igen, mi is köszönjük a lehetőséget, és boldog új évet kívánunk a pénzügyőr család részére. Köszönöm szépen, köszönjük szépen!